Lesz-e jamaikai aranyérem férfi 100 méteren? Vagy valamit láthatunk Tyson Gate-től? Valami olyat, amit eddig még nem itt a tegnapi nap, illetve a mai nap során. 9.69 tavaly, szinte egy évvel ezelőtt az olimpiai fináléban 0,165 ezredet reagált akkor Usain Bolt, és teljes szélcsendben született meg ez az eredmény. Mi lesz most itt? Chambers, Burns, Bailey, Bolt, Tyson Gate, Powell, Patton és Richard Thompson a világbajnoki döntőben. Set. És eljönnek elsőre! Na nézzük, hogy mit tud Usain Bolt! Nem lehet megverni ezt a jamaikai srácot! Tyson Gate a második, Usain Bolt 9.58! Jézus Máriám! 1/10 javít a világrekordon! 0,9 méter per szekundumos hátszélben! Történelmet ír a 22 esztendős jamaikai! Elképesztő! Mit tudhat még ez a gyerek? Mit tud még előhúzni? Tud-e ennél gyorsabban futni? Ő úgy tartja magáról, hogy a 9.40-es, vagy a 9.4-jel kezdődő idősen elképzelhetetlen 9.58! Itt az új világcsúcs férfi 100 méteren! Most nem integette el, mint egy évvel ezelőtt, nem örült, hanem az elejétől a végéig megcsinálta.